Sziasztok, Kira vagyok, ez most egy főzős videó lesz. Csak is séket fog csinálni, amiben kell alma, csak ezt én már itt előre felszeltem. Kell hozzá tejszínhab, cukor, egy pohár persze. Én utálát is teszek bele, mert szeretem, de hogyha ti allergiások vagytok rá, akkor ne rakjatok bele. Tej, meg bocs, ilyen tartóban van. Csodáljátok a szép tejszínhabot, amit kinyitom. Na, így. És kell hozzá kakaópor. Nem tudom, hogy mennyire látszik. Nem is baj. Úgy szólok, hogy ez a kakaós bödön ki. És következőbe. Mint már mondtam, felszálltam az almát. Na, akkor most valahova beállítom, hogy lehessen látni. Fú, hát ez elég nehéz. Hiszem, hogy akkor fogni fogom. Na, akkor egy pohár kell. Kell kanál. Nem, mert az kell hozzá még egy kanál is. Ezt elfelejtettem. De innét hogyan lehet látni. És felrakom konnektorra. Csodás. Majd utólag utánézem, hogyha rossz lesz. Nem baj. Na akkor. Megtabuli. Beleöntöm ezt a fura szagú tejet. Most nyárján. Ennyi tejet beleöntök, és nem tudom, hogy mennyi, amennyit jól láttok. Rakok bele nutellát. Kedvencem. A mogyorós krém. Ezt ajánlom, ez nagyon finom. Összekeverem. Mindig keverjük, amíg nagyjából úgy feloldódik. Nem tudja, íze van, de mindegy. És jön a kakaópor. És nincs jó, hogy nincs itt most senki. Na, ezt elkeverem, tudjátok. Utána kell még vele. Sajnos ez csányás kakaópor. Úgy, mint csányás a tej is, de a nutella az jó. Az japános. Olyan vagyok. Az előző videóimban azért elmutattam meg magam, mert nem akartam, mert úgy sziki lenne. Kicsit meg. Oké, felkevertem, most megy bele az alma. Azért szeretem ekkorákra, hogy így. Ezt még akkor meg enni. Cukor megy bele. Cukrozzuk. Egyébként ez keserű az a kakaóporám. És ezzel látni, hogy nem tudom elkeverni, azért így csinálom.
Na. Kiveszem a kondolat. És rakok rá tejszínhabot. Úgy néz ki, hogy látta. Na jó van. Nem teljesen úgy néz ki. Szívos. Rászórok egy kis kakaóport. Rakok egy kis cukrot. Az kanálba enni. És kész is. A jó kis poharam van levezzába. Így néz ki, ott van benne az almadarabok, lenn van a nutella, tejszínhab, kakaópor. Ilyen sikerül. Fú, szerintem akkor ebből semmit se láttatok, mi? Tudja, hogy nem. Akkor elismétlem. Na, először is öntünk bele tejet. Öntöttem bele tejet. Aztán raktam bele nutellát, kakaópor, alma, összekeverem, kis cukor, aztán tejszínhab, arra díszítés, kakaópor és cukor. Ennyi.